kell WC-re menned. Akkor mi? Szóval meg is szemed. Aludj. Ja, nem, magamban énekelgetek, sorry. Van csoki süti, haha, amiből te nem kaphatsz. Hol nem leszek BF-et? Oké, kaphatsz. Csak hun vagy. Hun. Csináltam WC-t. Jaj. Öcsém, ez de fontos. Hé, az ajtó csukva. Ja, tényleg. De nekem kaja ki kell mennem. Pilla AFK. Az betelment egy gyerek. Hol van? Lotyó! Megsíptem, te meglátom, beálltam. Aha. Eddig beszéltél, vagy kus? Kussoltam. Túlságosan. Vagy csak rossz fele? Rossz fele az eszem kapja. Ezért, most mit csináltál a szép vicc? Ja, de te építeni akarsz? Nem, csak azt, hogy csak úgy odaépítettem, azt csak. Csak hogy nekem rossz legyen. Hogy volt ez a szép WC, most azt se tudom. Most megfogsz nekem. Maradak? Madarak. Maradak, tényleg ezt felírhatod az aranyköpésekhez. Jé. Mert maradak. Bocsáss meg nekem, BFM. Most köteles leszek. Úgy érzem. Eljött az idő. Az örök megtisztulás. Micsi? Te voltál? Leláváztál? És möged 3 XP. Jó van. Bocs, de ezt nem lehet. Hova? Hova? Ha? Hova? Oda. Hova? Hova? Ha húzzad. Hozzám. Aha. Na várlak. 1000 méter, így hogy várhatsz. Na várjál, oda megyek a Warpvadonhoz. Ja, a Warpvadon, hát én a spamtól indultam. Ha. Nem fog gondolkodni, Fincsi. Hát de videózzunk, he? Pok! Hát de videózzunk. Szíves, majd később légy szíves, mondja neki. Utána folytatjátok, hogy le lehet stoppolni. Nem, mert akkor beállítja.
Attila. Na várjál. Elmondtad a nevemet! Kajak. Átjöttél. Ide. Tudod, hogy nekem itt Az van. Isten megáldjon. Itt a havon is fáj. Itt vagyok, megöltelek. Tessék, megkaphatod. Jújjúj, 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 jújjúj. Várjál, menekülöm kell. Belementem én. Szedd fel a vödröt! Szedd fel a vödröt! Elviszi a klart. Meghaltam. Visszanyad a fagyi, mi visszanyad a fagyi? Mindjárt. Vigyek el itt volna, Attila. Ez milyen gyűlöletező van itt? 50-kor? Hát ez még egy 20 perc. Azért mondom, hogy 20 percre ennyi. Jó, hogy 20 percre búcsúzunk. Nem, tudom. Aha. Na jó. Akkor sziasztok. Sziasztok.